Az ember évszázadok, évezredek óta felhasználja a fát különböző célokra, tüzelőfának, papírnak, öltözéknek, építőanyagnak, ezért ugye az erdőt használja, különböző módokon próbálja megkönnyíteni ezt a fizikailag nehéz munkát. Egyébként az erdőt azt mindig meg kell újítani, a megújításnak az első fázisa épp az erdő kivágása, vagyis a fa kitermelése. Ezt a fát a mai időkben is a fafeldolgozók felvásárolják, ebből termékeket készítenek, eladják, ebből több ezer embernek az egzisztenciája valósul meg, tehát így az erdőnek a gazdasági jelentősége nagyon fontos. Ez mellett ugye ez a klimaxban lévő idősödő erdőt vágják ki az erdészek. A klimaxban lévő idősödő kiszáradó erdő nem termel oxigént, vagyis nem köti le annyira a széndioxidot, és ennek a helyére új és friss erdőt telepítenek, amely oxigént termel és leköti a széndioxidot. Ahhoz, hogy ezt a munkát megkönnyítsük, különböző eszközöket használunk. Hátam mögött van egy új úgynevezett erdészeti kihordó, tehát a fakivágás után a fából az erdőt ki is kell valahogy húzni. Ezt a hegyvidékeken még mai napig is lovakkal teszik, vagy traktorkihordókkal, viszont ez a úgynevezett fordarder, erdészeti kihordó, ez nagyon mennyiségű fát tud egyszerre kivenni, és ami nagyon jelentős az, hogy sáros, nedves, nem szilárd területekről is el tudja vinni a folyókhoz a farönköket, valamint a szilárd utakhoz, ahhoz a fafelvásárlók ezt el tudják tovább szállítani az üzemeikbe. Ezzel gyorsítsuk is a fakitermelést, ezzel az erdők megújítását is, és csökkentsük a költségeket, valamint az egész munkafolyamatot humanizáljuk.